Hello, my friend. Hogy vagyunk? Köszönöm. Itt van velünk pofáját nem befogó csecse Atka. Sziasztok! Vagy egy sportosba tolom. Na, csak megfoglalkozzatok vele, szerintem az úgy egyszerű. Ma Joe Goldbergnek öltözött. Horgolunk. Horgolni fogunk, és... Legunalmasabb videó van a És megnézzük, hogy még mindig szerelmesek vagyunk-e, és ha igen, akkor mennyire. Az a félelem, hogy én nagyon az vagyok, azt tudom, de hogy te, ott már kétségeim akadnak. Jó, mennyire adj egy csókot. Azt szoktam csókolózni, te nem? Tényleg? Hát ez nagyon kívánatos. Hát én mindig az vagyok. Bulance Bunny Baby, fos zöld szín, tippeljetek kommentben most azonnal, hogy mit fogunk horgolni. Csemege uborkát! Még összesen vagyunk szimbiózálva. Gondolok egy szóra és mondd ki háromra. 3, 2, 1. Andris! Mi? Én mindig az Andrisra gondolok. Nézzétek Attilának, itt vannak a szemei. Mármint nem az ő szemei. Összoktam nekve. Úristen, ez ugyanolyan! Hát persze, mert ugyanonnan rendeltük. És a Barbie-tól a születésnapoknak képzeljétek, előkaptam ilyen csillogós, kikövezett horgolótűt, ami nagyon jó. És ez egy 5-ös, szóval kíváncsiak, mert én mindig 4-es feleset használok, szóval remélem kézre. Nem lesz különbség. Avidikidibri. Azért gondoltam ezt a mintát, mert így akkor egyszerűbb lesz közben beszélgetnünk. Hol a horgoló szettem? Hát itt nem. De adott, köszi. Amúgy kíváncsi leszek, hogy fogok teljesíteni, mert én nagyon nem tudok két dologra figyelni, szóval... De, jó lesz! Kihívás egyben. Most voltam futni. Ez a futós ruhám, tudtad? Nem, Attila, nem. Edző, kondi. Most jöttem a Patrikból. Mi? Patriktól négy Most jöttem a Patrikból! Ez nem erre a csatornára való tartom. Várjatok, levedlek. Na, akkor. Rákerestem arra. Először is csinálok 6 lánc szemet egy Magic Ringben. Magic Ring. Magic Mike szemben. Na, amúgy nagyon fura ezzel horgolni, egyben olyan masszírozó érzés. Első kérdés. Melyem-e? Ezek ki normális a videóba. Ezek mind párkapcsolati kérdések lesznek, mert ugye mi együtt vagyunk. Igen, az is jön ilyen jól. Igen. Mi a kedvenc emléked rólunk? Semmi. Az a kedvenc emlékem rólad, amikor nem mentem el a szülinap. Nem, csak viccelek. Nem, az az egyik kedvenc emlékem, amikor a Barbie rengeteg mindent csinált nekem a szülinapi bulimra, a sekkesre, mert azok mind nagyon jók voltak. Tényleg. Igen. És ilyen extrán konkrétan így fel se fogtam abban a pillanatban. Mire felfogtam volna, mindenki megevett mindent. És neked? Hát ugye nincs túl sok jó, szóval hát, az igaz, nehéz, igen. Nehéz. Az a nap, amikor elköltöztettelek titeket, mert az nagyon élményes. Kaparta a kanapét. Nagyon sok minden történt. Ez egy kaotikus nap volt. Igen, egymást erősítettük, amikor a másik gyenge volt, úgyhogy nekem az. Én ott végig gyenge voltam, csak erősítettél engem. Egyébként így visszagondolva, igen. Ja, meg még az a kedvenc emléke, amikor a Klau, vagy kinek a szülinapján csókolóztunk. Mi az? Ha szomorú volnék, mit tennél, hogy felvidít? Arcom fingan el. Elvinnélek egy ilyen napra, hogy mindenre igen mondtam a Barbie-nak, de tudom, hogy az milliókba kerülne. Ezen kívül meg mit csinálnék? Azt mondanám azt, hogy játszunk valamit, és írnék neked egy... Szerelmes verset. Azt akartam mondani, meg egy kedves üzenetet. És azt mondom, hogy engem sokkal jobban szeres, mint a Marian. De mondjuk ez már így van, szóval. Igaz? Na mindegy, szóval... Te neked, amikor szomorú vagy, akkor ilyen izés vagy, nagyon antiszoc. Szóval én már próbáltalak néhányszor így felvidítani, de az mindig nehéz volt. Akkor szomorú vagy, akkor ideges is vagy, és mindenki irritál. Hát az igen. Szóval engem, ahogyha szomorú vagy, akkor nem lehet felvidítani. Igen. Igazából veled akárhányszor volt bármi ilyesmi, akkor mindig inkább az segített, hogyha beszéltünk róla. Uh-huh. Úgyhogy szerintem megpróbálnának, hát hogyha nagyon szeretnélek, akkor ugye átjönnék. Aha. És akkor úgy leülnénk egy kicsit, hoznék neked valami cukormentes idiótaságot. Oh, de amúgy meg csak így el messengeren üzi be 3 óránként válaszol.
akkor valószínűleg feljönnél, hogyha nem tudnék átjönni. De ja, én szerintem csak így átjönnék beszélgetni, és akkor hoznék neked nasikat meginni, meg nem tudom ilyesmit, hogy így jobb kedved legyen. Ez egy szerelmes válasz volt, ez nekem tetszik. Hogyha meg a probléma is jelen van, akkor elvinnélek valahol. Amúgy egy kis kocsikázás, úristen, ez mennyire jó lenne. Csókolózás fel a végén. Hát igen. Aj, ez egy nagyon jó kérdés. Na, annyi a kérdés, hogy boldog-e teszlek? Engem áll. Engem azt akartam mondani, hogy bár minden pillanat boldog-e tesz, de lehet, hogy hazugság lenne. Ja, amúgy, hogyha jók lesznek ezek a csemagaubik, akkor majd eladjuk. Ja, hát ez általában így szokott szóval lenni a horgolásoknak. Már végre elfogják az emberek hinni, akik azt hitték a neten, hogy nem én horgolok, hogy én horgolok, mert ez most egy ilyen horgolás. Ja tényleg, te még nem is mutattad, hogy hogy szoktál? Hát egyszer volt egy Insta Live, és talán abba. Mit tegyek, hogy mindig érezd, hogy szeretlek? Hát mindig kell válaszolni az üzeneteimre. De amúgy mondjuk egyébben nem vagyok most már olyan az, hogyha valaki nem ír egyből, így nem szokott annyira zavarni. Hát akkor csak felhív. Igen, igazából, szóval annyira nem érdekel. Valaki nem ír vissza, oksi, akkor felhívlak. Engem nem lehet ilyen könnyen lerázni. Azzal nagyon éreztetni, hogyha valami cukormentes süteményt. De amúgy a Barbie-val konkrétan lehetetlen kérdőszakolni konkrétan, én csak kétszer kaptam tőle egy cukormentes sütit. Egyszer ugye szüli napomra, meg egyszer, amikor engem húzott karácsonyt. Mit csinál? Anyiszka, nyerd meg a szemeket. Annyira hülye. Melyik három dolog a legfontosabb egy kapcsolatban? Szerintem nagyon fontos, hogy hasonló legyen az érdeklődési kör, legyen valami, amivel mind a ketten ugyanolyan szinten érdeklődtök, vagy valami, és így tudtok azzal nagyon könnyen kapcsolódni. Sokszor nem is fontos ez se, szerintem. De ettől függetlenül én tökre azt érzem, hogy ez nagyon-nagyon jó, hogyha van egy barátságban, egy kapcsolatban. A kapcsolatban, azért mindig félre mondod. Bocsánat. Kell az, hogy jó humorérzéke legyen a másiknak, legalábbis szerintem fontos. És nyilván talán ezt tehetném a legelső helyre, az a megbízhatóság, amiben Attila már nagyon sokszor elbukott, de nem baj. Attilának csak olyan dolgot szabad elmondani, amit nem baj, hogyha kiderül. De ez hülyeség, ez nem igaz, szóval nem értem, hogy ez miért ragadt már rám ez a dolog, szóval nem értem. Ez egy rossz szimulatú dolog, ami rajtam ragadt évek óta, és amit már sokszor lemostam. Na te jössz, mi a legfontosabb? Ne szólj hozzám, hogy hagytam a videót, eddig tartunk. Pontosan. A top 1, hogy nem magyar barbala legyen. De most ennyi volt, akkor itt fogunk ebben a videóban szakítani. Igen, és utána meg is verlek. Az egyik az, hogy megbízhass a másikba. Na, amúgy a Barbie-nál az, hogy érezzem felőle az elnyomást. Oh. Mert azt szeretem, az mindig jó. Hogy meglegyen a közös nevező, hogy a Barbie is mondta. Lehessen így számítani a másikra. A Barbie-ban az tökre jó tulajdonság, hogy rá inkább mindennél lehet számít, össze a költözködésnél is egyből segített, hogyha van valami, akkor is, hogyha mondjuk így nem is tetszik neki, akkor mondjuk kifejezés, így húzza a száját, de azért jön. És az nincsen az, hogy azt mondja azt, hogy jön, és akkor mégse, hanem akkor a Barbie azt mondja azt, hogy oksi, akkor az úgy is van, és ez tökre jó. De a legfontosabb még az, hogy velem is csináljon TikTok ajándékcserét. Tiget olyan, mint egy sap. De az enyém mindig először úgy néz ki, de aztán jó lesz eskü. Na de én mostantól ezt komolyan veszem, és nem viccelem el a videót. A macskák közben verekednek, szóval ne haragudjatok. Az én családomban ki a legszimpatikusabb számodra? Nem is tudok választani, annyi ember van. Igazából bárkit mondok, most ott már többi meg fog sértődni. Életveszélyes válaszok, de nyilván aki a legközelebb áll hozzám, az a Betty. De amúgy mindenki aranyos, amúgy az Andival annyit még nem beszélgettem, de Queen Energy, Zolit is nagyon szeretem. Ő is ugye néha tud olyan nagyon sértődös lenni, mint a Barbie. Ez egy ilyen magyar behavior, szóval ez teljesen oké. Okay. A Betty-t nagyon szeretem, mert a Betty nagyon-nagyon aranyos is, meg nagyon vicces. Meg amúgy a Betty aranyos? Velem mindig aranyos. Meg a Betty-be az is tökre jó az, hogy így tud ilyen extra vicces is lenni, de csak így alapból, de ilyen nagyon komoly is. A te családodból nekem, nyilván mivel a Kittikével találkoztam egyedül, ezért a Kittike, de amúgy én szövesen megismerném apukádat is, mert szerintem ő nagyon vicces. Igen, amúgy ő is egész jó fej. Csacsági meg így a háttérben. Oké, Barbara. Csacságitól félek egy kicsit, szóval azért nem. De miért? Nem tudom, túl erős energia van. Amúgy nagyon. Ez mi ez a háttér? De ez melyik? Ez mikor készült? Oh. Ez egyéb csókolózós néz ki? Ja igen, hát bocsánat. Ez ilyen baráti. Ja, baráti puszi az igen, oké. Igen, a Levivel? Igen, ja. Igen. Ja, igen, hallottam amúgy róla, hogy a Barbie-nak valami új legjobb haverja. Ja. Tesó, a Levi, mondta.
Amúgy ebben mennyi tömőanyag kell? Úristen, te kicsit csinálj! Az komoly! Ez a tömőanyag nagyon drága hajátok, 10 000 forint kb. De amúgy egy kiló. Drága. De amúgy nagyon jó hajátok, ilyen legpuhább dolog van. Van ezt a kérdést megkérdezném, de nem akarom, mert tuti elsírnám magam. Van olyan tulajdonságom, ami zavar téged? Csak olyan van? Igazából igen, van. Na. Mert néha azt érzem, hogy kicsit értetlen vagy. Igen, mert csomószor van, hogy felhívsz, és mondom, hogy szia, nem érek most rá. Oké, csak azt akartam kérdezni, mert fontosat akarok mondani. De nem, ez ennyire nem fontos. Én csak akkor telefonálok, ha fontos. Nem, konkrétan egy nap 3-szor hívtam fel a semmiért. Oksi, mostantól várhatod a hívásaimat. Úgy tudtam. Írd meg kommentben, ha téged felhívhatlak. Jó, hát nem tudom, hol a határ. Én utálok üzenetezni. De én amúgy már megszoktam ezt, csak zavaró, hogyha nem érek rá, akkor is erőszakolod. Tudom, és amúgy ezt tudom, hogy milyen, mert hogyha meg engem hívnak fel, akkor amikor nem érek rá, konkrétan érzem, hogy annyira felmegy bennem a pumpa, hogy mondtam, hogy nem érek rá, miért zavarsz? Én amúgy gondolkodtam rajta akkor, amikor ez történt, hogy kirobom a telefont. Na, hát engem idegesít. Néha az idegesít, hogy számomra ilyen furcsa dolgokon sértődik meg a Barbie, hogy így nem értem. Néha így nem lehet kiszámítani, azt hinném, hogy erre így nem sértődik meg valaki, de aztán még. Amúgy az enyémben szerintem túl sok az ilyen izé, vagy nem? Ne, jó lesz. Melyik az a dal, amiről eszedbe jutott? Az LL Junior számok. Meg a korán van, még csak délután, de az öcskösök hívnak már. Ja. Ezek a számok, meg a himnusz. Mert magyar, na és neked? When we pull up, you know it's a shutdown. Mi a legnagyobb fóbiád? A bogarak. A bogarak. Igen. Polip, medúza. Nagyon undi, tényleg. Emeljetek elzsibbadt a lábikom. De úristen, hogy mennyivel előrébb tartasz, Sio? De amúgy hogy? Nem tudom, pedig nagyon pörgök. Ja, látom. Amúgy nekem a legfurább fóbiámat, akkor most elmondom nektek, amit még sosem mondtam el a neten, és mindig egyes alkalommal bolondnak néznek, amikor ezt elmondom. De konkrétan szerintem így általános óta utálok a utálok a térképeknél így ránézni a térképre, vagy hogyha a Google Maps-et is bekicsinyíted, hogy így látod így a földrészeket, meg a tengert, én konkrétan minden egyes alkalommal kiráz a hideg, és rosszul vagyok, és egyszerűen nem tudom a földgömböt, meg ilyeneket megnézni, annyira nem tudom, így rossz érzése tölt el, és már rákerestem, hogy ez mi, és hogy van ilyen fóbia, hogy a térképektől való félelem. És szerintem nekem az van, hogy... De miért? És aztán nem tudom, ez már egyszer kaptam egy atlaszt anyuméktól, kiskoromban, egy nagy atlaszt, megvan a fejemben, kb. 12 lettem, és nem bírtam végiglapozni, mert ahogy lapoztam, és így láttam így a felülről ugye a kontinenseket, meg a tenger, és így konkrétan rosszul láttam, hogy kiráz a hideg, ezt nem bírom végignézni. Amitől még nyilván én is rettegek, az mindenfajta bogár, a legkisebb, a szúnyog is, nagyon undorodok tőlük, és a magasság. Attól fel mostában nagyon kivagyok, kivéve repülőn ott nem félek egyáltalán, de bárhol máshol, egy épület szélén, hát nagyon nem biztonságos. Nem. Ez tök jó kérdés. Melyik testrészemet szereted a legjobban? Hát nyilvánvalóan a farpofádat. A fogaidat. Komolyan? Uh-huh. De miért? Mert szépek nagyon. Köszönöm, amúgy is lehet így a fejszerkezeted nagyon beleillik a szár, meg a fogad. Ó, köszönöm szépen. Nagyon szívesen. Én a Barbie-nak a legjobban a szemövedoké. A szemöldököm el lett rontva, túlléphetünk a témán. A szemei a legszebbek. A szemeim, hát sima barna. Hát ez szép, én szeretem, ha valakinek barna a szeme, de más szint is szeretem. Szóval ezzel nincs... Hát csak az enyémet szereted a legjobb. Igen, barna, mert a barna igéző, meg azért nagyon jó, mert a Barbie mindig ilyen extra jó fullos szemsminkeket csinál, és azok így nagyon kiemelik. Meg a Barbie-nak nagyon-nagyon sok a kezei, apróbb, és ilyen aranyos. De a körme mindig nagyon jó. Körme is az egyik kedvenc testrészem. Melyik volt az a film, ami utoljára sírtál? Nagyon ritkán szoktam. Otthon valahogy, mikor tatám voltam, még valamikor ment a tévében a Coco. És azon én mindig sírok, az olyan aranyos az a mese, az nagyon-nagyon-nagyon cuki. Az tényleg, elkezdtük nézni a Levivel a Shameless, azt hiszem az első évad végén van egy egész szomorú rész, és azon egy kicsit bekörnyeztem inkább. Ha el kéne utaznom hirtelen hónapokra, velem tartanál? De várja ezt úgy, ezt a kérdést, hogy... Mondjuk egy tévéműsorban? Nem. Hogyha tényleg el kéne mennem, és azt mondanám, hogy téged hívlak el magammal. Hát basszus, azért ez elég durva izé lenne, de attól is függ azt, hogy amúgy látok rá esélyt, de közben azért olyan ijesztő is lenne, mivel itt van, hát az mindenem kb. Ma
macskák, a lakás, meg minden. Többiek, szóval így kicsit úgy ijesztő lenne, meg hát attól is függ, hogy hova akarnánk menni. Nem érdekes, hogy Ázsiába megyünk. Igen, hogyha Japánba menjünk, akkor benne vagyok. De hát amúgy nem tudom, attól is függ, hogy miért kéne menni, mondjuk, hogy menekülnöd kell, és amiatt? Nem, hanem csak mondjuk munka miatt, nem tudom. De amúgy rátok rá esélyt, hogy lehet. Nem mondanék egyből nemet, azt mondom. Aha. Én amúgy elmennék veled, hogyha kifizetnél mindent. Ja, amúgy nyilván. Hát a mi kapcsolatunk erre épül, babám, a pénzedre. Nézzétek, ez egy boxkesztyű. De milyen jól néz már ki? Amúgy tényleg, ebbe veri a Barbie a lovakat. Igen, ez nagyon bonyolult tűnik, ahogy te csinálod. Igen, de nekem ugye egyetlen nem bonyolult. Berakom ide. Ó, van, ne tanítsd meg Kodály zongorázni. Visszatérünk, hogyha készen vagyunk. Pillanat és jövünk. Hello! Lehet, hogy eltelt egy pár óra. Eltelt egy 2 vagy 3 óra? Talán igen, talán nem. De ez az idő szükséges volt. És én azóta is itt vagyok, szóval befejeztük a videót. Én kb. 10 perc van itt tartottam. A Barbie... Most még nem mutatok. Szerintem itt tartott. Azóta ennyit még megcsinált. Jó van, na hát nem vagyok a leggyorsabb. Drága lesz a forgatási díj. Erre már rájöttünk. Hogyha én is megcsinálom azt a 24 óráig horgoltam videót, szerintem ilyen dupla annyi plusz le tudnék gyártani, mint ő. Ne cuki amúgy. Na, és akkor közben az utcsó kérdésem. Nézd, szerintem jó. Jó. Van-e valami, amit igen, nem kérdeztél még meg tőlem, de kíváncsi vagy rá? Bármit meg merek kérdezni a Barbie-tól. Nincs olyan kérdésem, amit nem merek feltenni, mert én a Barbie mindent fel merek tenni. Mert a Max tudom, nem kapsz választ. Igen, a Max azt mondja, hogy... Nincs hozzá között. Vagy azt mondja, hogy... 3, 2, 1! Istenem! Nagyon cukik olyan lettek. Mások, de közben mégis hasonlók. Ezek egy szerelmes pár. Nagyon cukik, és a Barbie-val beszéltük, hogy az övé az úgy megy, hogy... az enyém az meg így. De nagyon-nagyon cuki lett, bár előbb a Bencek elküldtem és azt mondta, hogy soha nem ismerte volna fel, hogy ez egy uborka. A tiéd egy kicsit olyan formájú, mint egy gyógyszer. Az enyém meg ilyen kicsit oválisabb, látod? De nézd meg! Amúgy nem, amúgy de tényleg, de talán inkább még mindkettő egy baktérium. Úristen, de amúgy szerintem jól néz ki, meg nagyon, hát nagyon puha, és amúgy ezzel én simán aludnék. Igen, ja várjál, most extrán kitömted az én 10 000-es töltőanyagommal, aszkom. Az komoly, átjön. Ó, nekem is ez van. Na, fagyit kér, töltőanyagot kér. Ez az ember? Forgatási teret. Ez egy spúr. Ez egy szerelmes videó, mert így kell befejezni már megint. Ez jó volt. Én ezt így szoktam, elveszem. Ez nem egy testi sértés volt, ő is benne volt, mondd ezt most. Na jó, köszönjük szépen a figyelmet, remélem, hogy tetszik nektek a kis alkotmányunk. Nevezzük el most. Alkotmányunk. Ugye Magyarország alkotmánya, remélem tetszik, mindenkinek jár egy baktérium alakú uborka mostantól. Ja, remélem, hogy tetszett nektek ez a kis uborka, és a videó is, köszönjük szépen, hogy megnéztétek. Az enyémnek az el, vagy Bözsi? Az enyémnek az, hogy... Aláz. Like a videóra, és like, hogyha szeretnétek velem TikTok ajándékcserét, TikTok rendezvút, nem TikTok fog megtörténni. Autó cserét, TikTok élet autó cserét. Nem fog megtörténni, mert Andris, szeretlek. Sziasztok! Sziasztok, hamarosan jön az esküvő vlog. Sziasztok!